Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit a LAVE, a Lányok Asszonyok a Városért Egyesület Magyar Dal és Zenebarát Körének 8. dal délutánján, és nem húznánk az időt, bekonferálnám a következő énekest, aki először szerepel Dunaharasztin, a zenekarnak a jó barátja, énekelt Bangó Margittal, Madarász Katival, operettet Farkas Bálinttal, Sánta Ferenccel személyes jó ismerettségben van. Fogadják szeretettel Szellő Sándort. Ma, hogy nagy hőség lesz, de arra nem gondoltunk, hogy ilyen kellemes, jókedvű Szellő fog minket enyhíteni. Sándor, ne meneküljél még el, szeretnénk a fellépésed alkalmával egy oklevéllel kedveskedni. Fogad szeretettel! Drága közönség, kedves barátaim! Ennek az egész rendezvénynek adtunk egy címet. Ha emlékeztek, volt felmérés, és ennek a felmérésnek az volt a végeredménye, hogy nem volna nagy baj, ha kitekintenénk egy kicsit. Hiszen a Nemzetiség kultúrájának a Kultúrák Napja, május 22-én, a Duna TV itt volt kint. És mindenféle nemzetiséget és mindenféle kultúrát mutatott be. És mi ezért kicsikét kitekintünk. És azt a címet loptuk a Duna TV-től, hogy egy házban, egy hazában vagyunk. Mi mindnyájan. Párttól, vallástól, mindentől függetlenül. És ezért arra gondoltunk, hogy itt lesz majd egy kis sanzon is. Nem árulom el. De láttátok a plakátot, még hastánc is lesz. És ha már a Nemzetiségi Kultúrák Napjáról beszéltem, meg kell említeni azt is, hogy sokkal nagyobb ennek a rendezvénynek ma már a nézőközönsége, mint a Dunaharasztiek. Ugye a 7-en is már Herceghalomból, Ausztráliából jöttek el megnézni, Svédországból jöttek haza magyarok, és kíváncsiak voltak erre a rendezvényre. És most be kell jelentenem, hogy ki tisztelt meg bennünket. Muszáj Puskás. Kedves közönség, szeretettel köszöntjük 56 magyar nemzetőrség ezredesét, Török Szabó Erzsébetet, aki Dömötör Zoltán vezérezredes főparancsnok helyettese is nevébe jött el. Egyébként meg kell jegyezni, hogy az ezredes asszony az Európai Sorstársak Közhasznú Egyesület elnöke. És odáig is eljutott a mi hírünk. Egy tapsot megérdemel.
Köszönjük, hogy eljöttek. És most következik Horváth Györgyi sanzonénekes klubvezető. És nem bántuk meg, és nagyon szépen köszönöm. Ó, de gyönyörű, köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm szépen a kedvességeteket, és örülök, hogy itt lehetne, és sok köszönet. Drága, hát nem úgy van, hogy kikapod a kezemből. Szokásunk szerint természetesen műfajváltás következik. Így lesz izgalmas ez a dal délután, a 8. dal délután. Következik Antal Katalin, aki a cappellát fog énekelni. Tudjuk, nincs zenei kíséret, mert a hang a legszebb emberi hangszer. Hallgassuk Antal Katalint. Hol a Kati? Antal Katalin, Antal Katalin. Most a jazz számot szeretném kérni az alappal. Az alkapa és Sipos Dániel, és a második részbe várjuk vissza őket, mezőségi táncot fognak bemutatni. Most pedig nem felkérem műsorvezető társamat, hogy szólítsa a zenekart a színpadra. Látó Imre emlékzenekar foglalja el helyét. Igen. Olá Attila, vezető prímás. Rózsa Sándor, Rácsa. Kosgai Géza, nagybögő. Dobó István, klarinet. Jónás Béla, cimbalom. És most pedig színpadra szólítom a Lave Magyar Dal és Zenebarát Kör tiszteletbeli tagját, aki már többször szerepelt a dal délutánunkon, úgyhogy kedves ismerősként köszönhetjük őt. Pék László következik. És most megint stílust váltunk. Eljött hozzánk a 17. kerületi művelődési ház művészeti vezetője, Don Stefano, alias Blahó István, aki gitár kísérettel latin dalokat fog előadni. Fogadják szeretettel! Ruhába kellett volna, ahogy a fiúk, hát úgy is néztem volna ki. Köszönöm szépen! Majd ha Dunaparton tartjuk, akkor fürdőruhás lesz, de akkor mindenkinek fürdőruhába kell majd megjelenni. A 4. dal délutánunkon az egyik énekes táncosaként szerepelt nálunk a következő magyar nótaénekes, akit most meghívtuk, hogy ne csak a tánccal, hanem hangjával is kápráztassa el a közönséget. Fábián Ibolya következik. Ó, és el is felejtettem, hogy be kell hívni Látó Imre emlékzenekarát, Olá Attila vezetőprímással az élen, aki egyébként a világhírű 100 tagú cigány zenekar tagja. Tapsoljuk meg őt! És várjuk Fábián Ibolyát. Köszönjük szépen! Összecsengünk. Gerjedünk. Összegerjedünk. Hát, az is valami. Egy oklevelet szeretnék átadni, Köszönöm ezért a szép szépen. műsorért. Köszönöm Köszönjük szépen. szépen. Nagyon A következő magyar nóta énekes Kecskemétről jött el hozzánk, hogy bemutatkozzon. Először jár Dunaharasztin,
Édesanyja oltotta belé a magyar nóta szeretetét, mindig énekel szabad idejében, és tavaly ezt el komolyabban, úgyhogy fogadják szeretettel Nagy Máriát. Köszönjük szépen, és fogad szeretettel emlékül, és további sok sikert kívánunk neked. Örülünk, hogy itt voltál. Én is örülök, hogy így lehet. Most pedig len Antal Katalin következik, és vártam volna, hogy a műsorvezető társam itt legyen, mivel hogy ő szeretett volna valamiről beszélni. A varázsszó a cappella. Mert ha nem jössz, akkor behívom Antal Katalint, és hallgassák szeretettel. Természetesen ő ugye két műfajba is bemutatkozott, és Antal Katalin népdal és jazz énekes részére adjuk át az oklevelet. Ugye elfogadod? Ha itt vagyok, akkor természetesen műfajváltás van. És visszatérünk az operett műfajához, és egy olyan fergeteges duettet fogunk hallani, látni Bebesi Horváth Kata és Tóth Gábor előadásába. A mikrofont el ne vigyétek, és gyertek vissza, drágáim, gyertek! Kata! Te gyere ide mellém, légy szíves. De nem ám, mert operett énekes részére Bebesi Horváth Kata. És Tóth Gábor. Nagyon szépen Nagyon szépen köszönjük mindenkinek. Gyönyörűen működtetek közre. Roki? Nem hazudtolom meg magamat, megint műfajváltás következik. Volt már egy fantasztikus egyesület, a Roki Nagyik Dunaharaszti Táncegyesületek 7 éve alakult, és most a repertoárokban van Monticsárdás, Keringő, Casanova, Twist és Rocky. Melyiket akarjuk most hallani? Rock and roll? Hát akkor a Roki Nagyik következnek. Édes drága fiatal táncos barátaim, képzeljétek el, hogy 2 hete az országos nyugdíjas Ki mit tudod, július 26-án, jól tudom, Harkányban. Ez a fantasztikus Roki Nagyik kiemelt aranyémen minősítést kaptak a táncprodukciókért. Ők azok! Tapsoljuk meg őt! Ez volt a 6. kiemelt arany. 6-szor tapsoljuk meg 6-szor, és ne menjetek sehova, mert véget ért a Móka mára, jön a finálé, és örülünk, hogy itt voltak, és remélem mindenkinek tetszett a műsorunk, az, hogy ilyen színes, változatos volt. Szeretném beszólítani az énekeseinket. Antal Katalin, Nagy Mária, Rákosi László, Fábián Ibolya, Molnár Katalin, művészeti vezetőnket, Siposdé Zsuzsannát, a napfénytárcsoportot, akik még itt vannak, nem baj, hogy átöltöztetek, gyertek ti is közénk, énekeljük együtt. Sipos Dániel, Dura Veronika, gyertek ti is, Tóth Gábor, Bebesi Horváth Kata.